Tényleg szerettünk volna egy nemzetközileg elismert éttermet. Elképesztően nagyképű szlogennel indítottunk, mert az volt a szlogenünk, hogy Budapest már megérdemelt minket. 2018. március 16-án kaptuk meg a 2 Michelin csillagot, és 2020. március 16-án zártuk be az Onyxot, mert hogy ugye jött a Covid. Az egyáltalán nem jutott eszembe, hogy akkor bedobjuk a kulcsot. Nem volt B-terv. Engem ott tényleg csak a szenvedély és az intuícióim vittek, hogy ez az egyetlen megoldás. Olyan nincs, hogy ez mindig így marad. Az emberek fognak járni étterembe, fognak süteményeket enni, be akarnak jönni a Zserbóba, úgyis beindul, és muszáj, hogy túléljünk. Meg is történt, mert 2023 cégünk történetének legsikeresebb éve volt. Nagyon szeretem, amikor finom ételeket fogyaszthatok elegáns környezetben. Emiatt is hívtam a mai vendégemet, hogy faggassam erről a témáról, ugyanis itt van velem Niszkács Anna, a Zserbó Gasztronómia Kft. Ügyvezető tulajdonosa, a hazai gasztrokultúra egyik legismertebb úttörője. Köszöntelek itt a stúdióban. Köszönöm szépen a meghívást. A nagymamám által készített zserbó sütemény és a budapesti Vörösmarty téren álló Zserbó kávéházatok között mi az összefüggés? Ez a legelső kérdésem, ami nagyon foglalkoztat. Összefüggés egyértelműen van, hiszen a te nagymamád is biztos dióval és barackkal és csokoládéval és élesztős tésztával készített egy gyönyörű réteges süteményt, és ugye elvileg a Zserbóból jött ez a receptúra, de én abban is biztos vagyok, hogy neked a nagymamád zserbója volt mindig is az abszolút favorit és kedvenc, és éppen emiatt én régebben még nem is annyira ajánlottam mindenkinek a zserbót, hogy kóstolja meg, mert hogy mindenkinek a hazai ízek azok, amik egyértelműen a legfinomabbak, és az anyukát, meg a anyukájának és a nagymamának a zserbóját keressük. De az is érdekes egyébként, hogy maga a zserbó, illetve a zserbónak a receptúrája, az nem Zserbó Emil nevéhez köthető. Nagyon sokan azt gondolják, hogy Zserbó Emil volt, aki ezt a süteményt elkészítette, pedig nem, már jóval a halála után, valamikor a kommunizmus alatt alakult ki ez a sütemény, illetve ez a receptúra. Ráadásul nem is a Vörösmarty téren a Zserbóban, amit egyébként akkor Vörösmartynak hívtak, hanem a legendák szerint, amit egyébként én is magunkénak tudok, a Lukács cukrászdában, ami az Andrássy úton van, és akkor több cukrászda is egy holdinghoz tartozott. A Hungest Hotels üzemeltetett nagyon sok cukrászdát akkor, és ott egy cukrász kitalálta ezt a süteményt. Hozzáteszem, hogy azért voltak ennek alapjai, mert valamikor Kugler Henrik is készített egy hasonló süteményt, de ez az, amihez nagyon sokan datálják, hogy az a cukrász ott kitalálta ezt a süteményt, utána ugye ez a Zserbóban is elkészült, ott is árulták, és ez egy hagyomány a Zserbó életében, hogy soha nem titkolták a receptúrát, ezt a süteményt se titkolták, közhírré tették, és akkor egy nagyon népszerű lett Magyarországon, és igazából ez nem hiányozhat általában egy ünnepi asztalról, Magyarországon se karácsonykor, se húsvétkor, se vasárnap, és hát tudom, hogy mindenki a sajátját szereti a legjobban, nehéz ezzel vetekednünk. Azért is mondtam, hogy a hazai gasztrokultúra egyik úttörője vagy, mert hogy 3 nagyon komoly vendéglátó egység, vagy hely is kapcsolódik hozzád, Anna. Ugye egyrészt a Zserbó kávéház, az Onyx étterem és az Emil, és mind a 3-ról beszéljünk majd, de ami most engem leginkább foglalkoztat, az az Onyx, mert hogy ha jól néztem utána, akkor 2018-ban a ti éttermetek volt az első, amely nem csak Magyarországon, hanem a közép-kelet-európai régióban 2 Michelin csillagot kapott. Igen, ez egy óriási öröm és egy hatalmas elismerés volt akkor számunkra, mert eleve mi azzal nyitottuk az Onyxot még 2007-ben a Kis Zserbó helyén, ugye ez már több mint 18 éve volt, hogy legyen Magyarországon is egy nemzetközi szinten elismert étterem, és 4 évvel később, mi 2011-ben megkaptuk az első Michelin csillagunkat, és 7 évvel utána, 2018-ban, ahogy te is mondtad, Közép-Kelet-Európában először, ez akkor egy óriási nagy szó volt, és óriási nagy meglepetés is volt számunkra, megkaptuk a második Michelin csillagunkat is. Mit jelent a Michelin csillag pontosan? Mert nekem is vannak ötleteim, de
Szerintem nem tudnék jobb embert kérdezni Magyarországon, aki el tudja ezt nekünk magyarázni. Nagyon kedves vagy, azért vannak még sokan, akik erre hitelesen tudnak válaszolni. A Michelin csillagot, illetve ezt a minősítési rendszert, ezt a Michelin gumiabroncs gyár vezette be, mert nagyon okos volt egyébként akkor is ez a gondolat, hogy ugye ők készítettek egy guide-ot az autósoknak, hogy merre menjenek, hogyan tudnak menni, és ugye okosak, mert minél többet használják az autót, ugye annál több gumiabroncsra van szükségük, és ezért segítették az autósokat, hogy merre menjenek, és akkor kialakítottak egy ilyen guide-ot, amiben éttermeket is jelöltek. Egyébként ez, ha jól tudom, akkor 1900-ban jelent meg, tehát már több mint 125 éve az első guide, és akkor még egyébként nem is voltak jelölve csillaggal ezek az éttermek, jó pár évtizeddel, 10-20 évvel később lettek jelölve, 1, 2 és 3 Michelin csillagos éttermek vannak a világon, illetve van még 1-2 külön minősítés, mint például a Bib Gourmand, vagy a zöld Michelin csillag. Az 1 csillag az azt jelenti, hogy a kategóriájában egy kiváló étterem. A 2 Michelin csillag az azt jelenti, hogy már egy utazást, most nagyon-nagyon így lerövidítem, már egy utazást is megérdemel, egy kitérőt, az az étterem, és a 3 Michelin csillag, ugye ez a legritkább, ebből nem akarok butaságot mondani, de 100-valahány 3 Michelin csillagos étterem van összesen az egész világon. Ekköré már egy teljes utazást is érdemes szervezni. Tehát így van igazából a nagyon egyszerűsített minősítési rendszer, de hát ugye tele van legendával, hogy vannak a tesztelők, hogy ők az inspektorok, ugye a Michelin inspektoroknak hívjuk őket, hogy jönnek oda, nem tudjuk, hogy mikor érkeznek, nem tudjuk, hogy ők kicsodák. Tényleg úgy lehet elképzelni, mint a Lecsó című film, azt szerintem mindenki látta, ahogy ott van az a csúnya bácsi, aki ízekre szedi az ételeket. Nagyjából ugyanezt történik, de az esetek nagy részében nem fedik fel magukat, és nem is tudjuk, hogy ki az, aki épp tesztelő. És ha jól tudom, amikor egy étterem megkapja a Michelin csillagait, akkor az nem örökre szól. Nem bizony. Hanem ezt évente? Nem, egyáltalán nem szól örökre, ez egy egyszeri alkalom, ott egyszer megkaptad a Michelin csillagot, ezzel egy óriási nagy terhet is veszel magadra, ugye nagyon-nagyon sokan nem akarnak Michelin csillagot, mert megkapják, onnantól kezdve sokkal, de sokkal nagyobb az elvárás, sokkal jobban izgulnak a szakácsok, a felszolgálók, a vendégek is úgy jönnek ide, hogy na, akkor ez egy Michelin csillagos étterem, főleg akkor nem annyira szeretik, ha Michelint kapnak, amikor már van egy nagyon jó kialakult klientúra, és minden évben meg kell ismételni, tehát hogyha valaki megkapja egy étterem, az nem azt jelenti, hogy örök életre én most 1, 2 vagy 3 Michelin csillagos vagyok, hanem minden évben visszajönnek a tesztelők, illetve ami még egy komoly tévhit, ugye ez nagyon sok újságcikkben is így olvassuk, hogy Michelin csillagos séf. Ez nem így van, mert hogy a Michelin csillagot az étterem kapja. És szerintem ez egy nagyon fontos dolog, hogy eleve a mi szakmánk, a vendéglátás az teljesen egyértelmű, hogy nem egy emberre épül, hanem egy csapatra. Viszont könnyű úgy leírni, hogy Michelin csillagos séf, inkább úgy fogalmaznék, hogy az ő konyhai vezetése alatt kapta az étterem a Michelin csillagot, de ez tényleg így nagyon elterjedt a magyar szóhasználatban, de elvileg ilyen nincs, mert hogy az étterem kapja a csillagot. És ha jól tudom, akkor az is igaz, hogy a Michelin csillag nem egy étterem luxus színvonalát mutatja feltétlenül, hanem sokkal inkább az ételek minőségét. Igen, igaz? Vannak olyan éttermek a világon, elsősorban távol-keleten, Japánban, ami mondjuk egy metró aluljáróban van, és 3 Michelin csillagos. Tehát nem teljes mértékben alapfeltétel az, amit úgy gondolunk, hogy csak a fehér abroszos, csak a fehér kesztyűs éttermek lehetnek 3 Michelin csillagosok. Hozzáteszem, hogy nagyobb az esélyre, viszont azért ez is nagyon sokat alakult, mert szerintem a trend már nem ebbe az irányba megy, mert egyre többen ismerik ezeket a fajta éttermeket, és ne haragudj, hogy ezt a kifejezést használom, de lehet, hogy egy idő után már kezd unalmassá is válni. És az éttermek is elindultak már egy picit izgalmasabb, progresszívebb irányba, és ezt a Michelin is már kezdi, hozzáteszem, hogy csak kezdi lekövetni, hogy ő sem már teljes mértékben csak a tradicionális vonalat
értékeli, de azért ő biztosra akar menni még egyenlőre. Ez, hogy mi az Onyx-szal elindultunk egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon progresszív irányba, ezt még a mai napig sem biztos, hogy teljes mértékben érti a Michelin Guide. Beszélj majd erről a progresszív irányról mindenképp. Most visszakanyarodnék oda, hogy 2018-ban meglett a 2 Michelin csillag, örültetek, büszkék voltatok magatokra, teljesen egyértelműen, megérdemelten, hogy mi történt utána az Onyx-szal? Ez egy híres történet. Ez egy nagyon híres történet, ami még mindig elkezd egy picit liftezni a gyomrom, amikor ez a kérdés előjön. 2018-ban, amikor megkaptuk a 2 Michelin csillagot, akkor tényleg kirobbanóan boldogok voltunk, és elképesztően nagy volt az öröm. Ahogy mondtam, jött a még nagyobb teher, még nagyobb elvárás volt egymás irányába is a csapattagoknak, hogy most tényleg semennyi hiba lehetőség nincsen. Tehát, hogy ugye ez elképesztően felemeli az elvárásrendszert. A vendégek is úgy jönnek hozzánk, hogy na, akkor ez Közép-Kelet-Európa első 2 Michelin csillagos étterme, úgyhogy itt biztos, hogy valami csodát adnak, tehát semmilyen hiba lehetőség nincsen. És akkor mentünk ezzel konkrétan 2 évig, mert ugye 2018 márciusában egyébként ez nagyon érdekes, mert 2018 március 16-án kaptuk meg a 2 Michelin csillagot, és 2020 március 16-án zártuk be az Onyxot, mert hogy ugye jött a Covid. A Covid egy áldás és egy átok volt az Onyx életében, és azért mondom ezt a kettősséget, mert nekünk már 2019-ben felmerült, hogy mi nem ezt az utat szeretnénk járni, amin mi elindultunk, és ami nagyon boldoggá tesz minket, de amikor mi 2005-ben bezártuk a kis zserbót 2005 novemberében. Ugye a Vörösmarty téren a zserbóház jobboldali oldalán volt a kis zserbó, ez a hely ez arra szolgált, hogy süteményeket lehetett onnan elvitelre vásárolni. Üzletileg nem volt annyira kifizetődő, mert tényleg sokszor jöttek az idősebb nénék, hoztak magukkal filteres teát, és kértek tőlünk forró vizet. És akkor úgy döntöttünk, hogy bezárjuk ezt a helyet, és egy nagyon jó konyhai és szervizoldali csapatunk volt, és tényleg szerettünk volna egy nemzetközileg elismert éttermet. Egy elképesztően nagyképű szlogennel indítottunk, mert az volt a szlogenünk, hogy Budapest már megérdemelt minket, kemény, nem? Wow! Aztán utána, amikor 2011-ben megkaptuk a Michelin csillagot, akkor mondtuk, hogy látjátok, de onnantól kezdve azért már lejjebb ment az orrunk, és tudtuk, hogy van még hova fejlődnünk, mert hogy ugye akkor fogalmunk sem volt arról, hogy mi is a fine dining úgy igazából. Magyarországon ennek nem volt még kultúrája, és tényleg csak tapogatóztunk, és azért most visszanézve azokat a fényképeket, amikor mi megnyitottunk, hogy milyen ételeket adtunk, az ma már azért megmosolyogtató, de akkor az fantasztikus volt, csak hát rengeteget fejlődtünk. És igazából 2019-ben éreztük azt, hogy ez már nem előremutató. Tehát akkor, amikor mi megnyitottunk, akkor mi úttörőnek gondoltuk magunkat, de elképesztően gyorsan fejlődött a gasztrokultúra itthon, ugye kinyílt a világ, mi is nagyon sokat tanultunk, a vendégek is fejlődtek, és ezt a bizonyos, amiről az előbb beszéltünk, hogy fehér abrosz, fehér kesztyű, egy kicsit merevebb, amit azért sokszor megkaptuk azt a kritikát, hogy ez merev, és úristen, én nem tudom, hogy kell viselkedni, és nem merek egy ilyen étterembe eljönni. Ez nem jó. Nem erről kell, hogy szóljon a vendéglátás. Illetve nem szerettük, és én nem szerettem azt a fenntarthatatlan működést, ami elsősorban az élelmiszerpazarlásokról szólt, arról szólt, hogy volt 40-45 kollégánk, úgyhogy 40-45 vendéget kellett kiszolgálnunk. Hozzáteszem, hogy az utolsó 4-5 évben már anyagilag is működőképes volt az Onyx, előtte azért az Onyxot etetnünk kellett, de az utolsó években abszolút profitábilis volt, viszont nem volt előremutató. Azt nem tudtuk, hogy pontosan mit szeretnénk, leginkább azt tudtuk, hogy mit nem szeretnénk, azt, amiben épp akkor vagyunk. Jókor jött ilyen szempontból a Covid, mert rákényszerültünk arra, hogy bezárjunk, és mikor máskor nem lehetne egy ilyen óriási nagy paradigmaváltást csinálni, mint akkor, amikor zárva van a világ, egyébként se lehet étterembe járni, és
novemberben, 2020 novemberében volt ez a bizonyos étterem szétverés, ami miatt tényleg megénekeltek minket. Az utolsó vacsora. Az utolsó vacsora, amivel elindult a metamorfózisunk. Ugye ez nagyon-nagyon hangosra sikerült, és szerintem egy fantasztikus felütése volt annak, hogy az Onyx étterem megváltozik, már nem az, ami volt, és valami teljesen más lesz, mert hogy az Onyx metamorfózisa ezen a bizonyos napon indult el egy felvétellel, mert hogy erről az egész átalakulásunkról, illetve az én egyedfejlődésemről is 2 kollégámmal készül egy dokumentumfilm, ami már több mint 5 éve forog, tehát ez azóta forog, és ezek voltak az első snittek, ez a bizonyos utolsó vacsora, és mi az utolsó vacsorával zártuk le az Onyx étterem múltját, és indítottuk el az átalakulás útján, és ami az egészben számomra mondhatni, hogy elégtétel, mert az, hogy nem sokkal később, amikor mi megnyitottuk az Onyx műhelyt, ugye az volt az első lépése az új Onyx nyitásnak, az Onyx műhellyel mi megkaptuk a zöld Michelin csillagot. A zöld Michelin csillagnak, erről az előbb nem beszéltünk, az a fő üzenete, hogy olyan éttermek kapják, akik etikusan és fenntarthatóan működnek. És ez egy olyan szép csavar volt, és annyira jól helyre került szerintem az embereknek a fejében is, hogy valóban mi mit csináltunk ott, mit változtattunk meg, és miért volt ez ennyire hangos, viszont valamennyire szomorú, hogy mi szétvertük idézőjelben az éttermet, az itt Magyarországon 4,5 millió emberhez jutott el, így a média értékelések alapján. Az, hogy előtte egyébként mi 2 Michelin csillagot kaptunk, az 800 000 emberhez. Tehát a clickbait az ennyit az tesz. Nagyon működik, igen. És hol tart ma az Onyx? 2025-ben, március 8-án ünnepeltük a 18. születésnapunkat. Az Onyx étterem ezen a napon felnőtt, megtalálta az identitását, és megnyitottunk. Ez volt a hivatalos nyitási napunk. Megnyitottuk előtte 4 évvel, 2021-ben az Onyx műhelyt. Ez volt az Onyxnak az előszobája, ami egyébként a mi alkotói közösségünknek az alkotói tere volt, ahova mi beengedtünk vendégeket is, hiszen lehet itt elmélkedni, de a nap végén nekünk vendégeken kell gyakorolni, hogy hogyan is működtetünk egy éttermet. Ezt elmondanád nekünk, hogy mi ez, hogy alkotói közösség? Kitérek rá, igen. Ez nagyon-nagyon érdekesen hangzik. Ahogy az előbb is szerintem hangsúlyoztam, hogy a Michelin csillagot nem egy séf kapja, hanem a csapat, igen, illetve az étterem. És én ezt valahogy nagyon szerettem volna kihangosítani, mert valahol zavart egy picit ez az igazságtalanság, és éppen emiatt, hogyha most megkérdeznéd tőlem, hogy nekünk ki a séfünk, én nem mondanék neked egyetlen egy nevet sem, hanem azt mondanám, hogy nekünk van egy Onyx alkotói közösségünk, az Onyx alkotói közösségen belül egyébként van egy konyhai divízió, van egy olyan munkacsoport, amiben van operatív séf, van kreatív séf, van kutatóséf, van egy művészeti vezetőnk, és ők azok, akik az ételekért elsősorban felelnek, de azért itt a csapatból többen is beleszólnak abba, hogy milyen legyen az étel. Hiszem, hogy több ember gondolkodásából valami több tud kijönni, mint hogyha egy ember fölébred egy reggel, és akkor kitalálja, hogy akkor én most rózsaszín nem tudom, mit szeretnék készíteni, és akkor az rózsaszín lesz. Out of the blue, semmilyen alapja nincsen. És itt ebben a Onyx alkotói közösségben mi hiszünk a demokráciában is, alapvetően nagyon sok minden szavazás útján dől el. Hozzáteszem, hogy természetesen van vétójogom, soha életemben nem éltem még vele, mert hogy olyan csapattagok vannak kiválasztva, akik azért egy irányba gondolkodnak, és ugye a kilengéseket is le tudjuk alapvetően szavazni, de ez nem korlátoz meg minket, hogy közben meg ne lőjenek ki a gondolatok, mert mondhatnád azt, hogy na jó, de hogyha ennyire demokratikus, akkor ez soha nem lehet kiváló, mert hogy mindig középszerű tud maradni. De hál' Istennek mi azért ezt tudjuk úgy alakítani, most, hogy már azért különböző munkacsoportok, divíziók vannak, hogy az őrült gondolatok is megtalálják a helyüket. Sokkal hatékonyabban tudunk így dolgozni. Az a nagyon jó, hogy itt nem meggyőzni kell egymást, hanem amit megalkotunk, azt mind a 25
26-28 ember tudja, hogy honnan indult, tudja az egésznek a történetét, tök hitelesen tudjuk átadni a vendégeknek, mert hogy mindenki benne volt ebben az alkotásban, és nem az történt, hogy jó, akkor ez az étel, így szolgáljuk föl, ezt kell elmondanod róla, hanem a születésétől kezdve benne van mindenki, sokkal inkább a sajátjának érzi, ettől sokkal autentikusabb a vendégnek is, mert a nap végén a vendég érezni fogja, hogyha valami sántít. Akkor ez úgy néz ki pragmatikusan, hogy megkérdezem, hogy valaki kitalálja, hogy oké, akkor holnaptól kezdve mi lenne, ha rózsaszín tányérba szolgálnánk fel az ételeket, bedobja ezt az ötletet, és akkor az alkotói közösség megrágja ezt a gondolatot? Nem, nincs ilyen, hogy valaki ezt így kitalálja, hanem ugye mindig van egy hívószó, igen. És akkor most gyorsan át is térek emiatt a hívószó miatt az új Onyx-ra, mert hogy ez volt az eredeti kérdésed. Igen. És ugye amikor mi megnyitottuk az Onyxot, annak a hívó szava alapvetően a jövőkutatás volt. És pontosan amiatt lett a jövőkutatás, mert hogy egy olyan éttermet szerettünk volna, ami fenntartható, a jövőben is fenntartható, és ugye a jövő az folyamatosan formálódik, minden nap újabb és újabb információk jönnek, ami alapján máshogy gondolsz a jövőre, tehát a menü az folyamatosan fenntartható, mert hogy állandóan tudjuk változtatni a jövőkutatás hívószava alatt, és az lett a menünknek a neve, hogy éter, és ezen belül kialakítottunk egy idővonalat, ahhoz, hogy mi a jövőt megértsük egy kicsit jobban, ahhoz el kellett mennünk a múltba, és az ipari forradalmakat vettük alapul, és az első fogásunk az 1765, amikor az első étterem, az első hivatalosnak mondott étterem megnyitott Franciaországban, és így mentünk tovább, különböző dátumokat találtunk, ehhez egyébként volt egy társterületi kutatónk is, volt egy összeomláskutatónk is, aki segített nekünk a gondolkodásban, és különböző időszakokat találtunk meg, amit elkezdtünk körüljárni. Művészet, gasztronómia, társadalom, politika, gazdaság tekintetében, hogy ott akkor abban az időszakban mi volt, és ezt fordítottuk le egy tányérra. És ott már, amikor már megvoltak a keretek, ott már lehetett elszabadulni, de mindig azért vannak keretek, amin belül mi tudunk gondolkodni, és így alakult ki most egy inkább azt mondom, hogy 12 lépéses menünk, ami egészen 3016-ig kalauzol minket. Mi egy elképzelt jövőt mutatunk meg, és csak egyetlen egy példa itt az elképzelt jövőből. Van egy olyan fogásunk, aminek az a neve, hogy falanszter. Mi azt gondoljuk, hogy a túlélésünk egyik záloga az lesz, hogy közösségekben élünk, és hagyatkozunk egymásra, és nem véletlenül, hogy mi azért magunkban is ezt az Onyx alkotói közösséget visszük. És ennél a fogásnál, ami egyébként az Onyxnak az új éttermi részében van már, és egy-két point azért lelövök, itt egy ruhadarabot is felkínálunk a vendégeknek, hogyha szeretnék, akkor fölvehetik. Egy mederbe ültetjük a vendégeket, újra összeültetjük őket, újra egy közösségi asztalnál ülnek, sötét van, égnek a gyertyák, és egy struc tojásból szolgálunk föl egy struc ételt, ami egyébként egy hamuban sült káposztára van szervírozva, és azért választottuk ezt az ételt, mert azt gondoljuk, hogy 100-200 év múlva a struccok ugyanolyan boldogok lesznek itt Magyarországon, mint amilyen boldogok most a csirkék, mert hogy ugye a klímaváltozás miatt lehet, hogy a struccoké a jövő, és ez csak egy betekintés arról, hogy például egy fogásunk milyen, a fehér arany fogásunk, ami 1940, akkor Magyarországon a cukorgyárak brillíroztak, akkor a Herendi is felmenőben volt, akkor alakult az első vegán társaság, akkor jegyezték be, a Kellogg's fivérek, a Kellogg's Cornflakes-t akkor fedezték fel, és a mi ételünk egy vegán étel, ami egy Herendi bombonierben van tálalva, kis cornflakes, házi természetesen cornflakes darabok vannak rátéve, és ugye minden egyes fogásunk mellett van egy narráció, a zene,
a szövegek, amiket külön is olvashatnak a vendégek, azt a bizonyos korszakot ölelik föl, és mi gondolatokat szeretnénk ébreszteni, azt szeretnénk, hogy a vendégek úgy menjenek el tőlünk, hogy van témájuk, gondolkodnak a jelenükről, nem csak úgy élünk a nagyvilágban, gondolkodunk a felelősségünkről, hogy nekünk milyen súlyunk van most a jövő formálásában, de minden mellett nem szabad elfelejteni, hogy mi szórakoztatóipar vagyunk, tehát, hogy mi nekünk egy csodálatos élményt kell adni a vendégeknek, és nem szabad egy érfelvágós jövőképet mutatni, mert hogy azt akarjuk, hogy ők boldogok legyenek ott nálunk, és pontosan emiatt a vacsora vége az egy feloldozás, és azért mi azt gondoljuk, hogy túl fogunk élni itt a Földön, és a vendégeink 99%-a mosolyogva, és önbizalommal, és optimistán távozik az étteremből. Úgyhogy ez egy teljesen más világ most, ez nem egy ilyen klasszikus étterem, mint nagyon-nagyon sok étterem, amit ismerünk, nagyon sok Michelin-csillagos étterem. Azt gondolom, hogy ez egy rendkívül bátor történet, hogy mi ezt bevállaltuk, hogy egy 2 Michelin-csillagos éttermet, ami még jól prosperál, világszinten elismert, országimázs értéke van, mi ezt bezárjuk, azért, hogy az álmunkat beteljesítsük, hogy egy olyan helyet hozzunk létre, ami nekünk is tetszik. És ez most olyan, hogy ez egy nagyon-nagyon egyedülálló történet. Ja, nekem volt szerencsém részt venni már ezen a programon, ami sokkal, de sokkal több, mint egy gasztroélmény. Ez egy színház, egy performance, és ahogy mondta, egy időutazás, ráadásul 2 helyszínen zajlik. Van a múltnak egy helyszíne, meg a jövőnek egy helyszíne, és csak ugye a kedves nézőknek és hallgatóknak mondom, hogy milyen szinten odafigyeltek a részletekre. Tehát a maximalizmusnak a maximalizmusa az, amit én ott tapasztaltam a részletekre figyelést tekintve, hogy soha nem volt még olyan megkeresésem, mint amivel te annó felhívtál, biztos emlékszel, igen, hogy igen. Abban kértél segítséget, hogy a felszolgáló személyzet, tehát a szervizes kollégák, akik felszolgálják az ételeket, elmesélik, hogy mit tesznek le az asztalra, mi volt az adott évben, hogy ők minél magabiztosabban és minél kevesebb lámpalázzal tudják előadni azokat a kis mondókákat, azokat a skripteket a vendégeknek. Tehát ekkor éreztem azt, hogy azért itt valami nagyon-nagyon magas színvonalú dolog történik. És látod, pont ez az, amit szerintem éreznek a vendégek, hogy nem biztos, hogy minden részletet kell, hogy tudjanak, hogy mi mennyi energiát teszünk ebbe bele, hogy tényleg, hogyha körbenéznek, nem fogják észrevenni azt a sok-sok mindent, de a harmóniát fogják leginkább érezni, és azt, hogy minden a helyén van, csak emögött óriási nagy munka van. A szervizoldali kollégáink, ők nem színészek, viszont elvárunk tőlük olyan narrációt, olyan beszédet, amihez meg kell segítséget adni, és ugye az is fontos, hogy azért olyan szavakat, de hát ebbe te vagy a profi, olyanokat mondjanak, ami a sajátjuk, és emiatt is fontos, hogy a kezdetektől benne vannak egy alkotásban, tehát nem betanulniuk kell, hogy most az ételmi, meg hogy egyáltalán miért ilyen étterem vagyunk, hanem ők alakítják. Sokkal hitelesebben tudnak róla beszélni, és ugye te jöttél segíteni nekünk, hogy ez a magabiztosság, ez még mélyebb legyen, mert igazából itt csak egy önbizalmat kell adni, hogy mert kimondani azt, Pontosan. ami benned van, és úgy mondd ki, ahogy neked jó, ne egy betanult szöveget, és szerintem ettől válik sokkal személyesebbé, és ami nálunk különleges, hogy itt nem csak a szervízzel kapcsolódnak a vendégeink, hanem egymással. Bizony. Az amerikai a dánnal, a dán a magyarral, a magyar a japánnal, és a nap végén ez a 16-18 vendég közösségként áll föl, és elképesztő egymásra találások vannak vacsora végével, és telefonszám, és e-mail címcserék, és mi hiszünk ebben, és mi a Covid alatt megmertük azt lépni, amikor megnyitottunk 2021-ben, az még masszívan a Covid közepe volt, de már lehetett étterembe menni, hogy egy asztalhoz, egy 16 fős közösségi, a mi asztalunkhoz ültettük a vendégeket, hiszen igazából a leginkább, ami hiányzott nekünk akkor az, hogy kapcsolódjunk. És szerintem ez adott akkor nagyon sokat az embereknek, hogy nem csak egy étteremben voltak, hanem végre beszélgethettek, végre kapcsolódhattak, és ez adott egy energiát, és én hiszek ebben a kollektív pozitív energiában, és mi ehhez hozzá szeretnénk járulni. Mennyiben járnak külföldiek, illetve magyarok az új Onyx-ba? Mi a
Amikor megnyitottunk, akkor ugye sokkal több volt a magyar vendég, eleve nem lehetett még annyira sokat utazni, még az Onyx műhellyel. Most, hogy már az étteremmel is nyitva vagyunk, 85% elsősorban külföldi vendég, kb. 15%, akik magyarok, viszont az is fontos küldetésünk az Onyx-szal, hogy legyen egy magyar közönségünk, akik értik, és akik szeretnek minket, ezt muszáj, hogy kimondjam, és pontosan emiatt van egy csomó programunk és eseményünk, és most 2026-ban most újra fókuszálni tudunk az Onyx műhely égisze alatt arra, hogy eseményeink legyenek, amik elsősorban a magyar vendégeknek szólnak, ami nem csak és kizárólag gasztronómiáról szól, hanem gasztro és kulturális események lesznek most 2026-ban, mert nekünk fontosak a magyar vendégek, szeretnénk, hogy jöjjenek, szeretnénk, hogy értsenek minket, és érezzük a hiányát ezeknek az eseményeknek. Minket is nagyon föltöltött, amikor ilyen eseményeink voltak. Szerintem azt abszolút érezni rajtad, hogy szíved, lelked a vendéglátás, a gasztrokultúra, és ez annak is köszönhető, hogy szinte, sőt mondhatom, hogy családi vállalkozásként működtetitek ezeket a helyeket, ugye? Igen, ez egy szerintem érdekes és szép történet. Nekem soha életemben nem volt nem igaz, mert volt más munkahelyem, de ezt majd mindjárt elmondom. De én 25 éve járok a Vörösmarty térre. 16 éves koromtól kezdve köt oda szinte minden napom, azért persze a gimnázium meg főiskola egyetem alatt nem minden nap jártam be oda. Amikor én 16 éves voltam, akkor édesanyámat fölkérték, hogy a Zserbót egy 2 éves válságmenedzselési időszakra vegye át. Ez 2000-ben volt, és mert hogy ugye akkor nem a legszebb korszakát élte a Zserbó kávéház, és azon a napon, amikor ő belépett vezetőként, azon a napon én is beléptem egy másik cég alkalmazásában. Vége volt már az iskolának, a gimnáziumnak, és én elkezdtem fagyit árulni a Váci utcai Zserbó fagyipavilonban. Édesanyámat mindenki a lánykori nevén szólította, függetlenül úgy, hogy édesapám nevét fölvette, de nem ugyanaz volt a vezetéknevünk, tehát nagyon sokáig nem tudták, hogy én anyunak hát nem is, ugye akkor még nem tulajdonos akkor volt, ő volt a főnökasszony, igen, a főnökasszony lánya vagyok, de aztán viszonylag hamar kiderült, mert azért hasonlítunk is egymásra, meg nem kellett, és nem is akartuk alapvetően mi ezt titkolni. És akkor én szépen lassan ott elindultam a Zserbóban, a magam útján, mindeközben jártam a különböző iskolákba, és mi 2004-ben alapítottuk meg a Zserbó Gasztronómia Kft-t. Marketing területet vettem először magamhoz, és ezt azért így mondom, mert akkor nem volt még marketing tevékenység a cég életében, mindenkinél ott volt, és hánykolódott ide-oda, amoda, utána az értékesítés is hozzám került. Milyen volt édesanyád árnyékában? Én nem éreztem soha az árnyékot. Soha nem volt bennem az, hogy az árnyékában velem soha nem volt kivételezve, sőt, igazából páncél sem volt előttem, tehát nem volt az, hogy attól, mert anyunak a lánya vagyok, ő bármilyen fórumon megvédett volna, vagy kivételezett volna velem. Sőt, igazából az, hogy én ott vagyok, az nem is egy felkérés volt, tehát, hogy mindig én szaladtam előre, hogy én ezt akarom meg, azt akarom meg, ezt szeretném csinálni, meg szerintem azon kellene változtatni, meg azt hozzuk be, tehát, hogy volt bennem egy jó értelemben vett akaratosság, én ezt nem rossz tulajdonságnak veszem. És a munkatársak hogy kezeltek téged? Egy időben nem volt könnyű időszak, mert hogy a legelején mi nem családi vállalkozásként indultunk. 3 cégtársa volt édesanyámnak, ő volt a többségi tulajdonos. Viszonylag hamar kezdtem el ütni az asztalt, hogy szerintem ez családi vállalkozásban lehet úgy igazán szívvel, szenvedéllyel, odaadással, akarattal vinni, és ez így most nem annyira oké, hogy ez nem úgy van. Viszont mégis 12 évnek kellett eltelnie, mert 2016-ban lettünk, ez már 10 éve volt, 100%-ban családi vállalkozás. Édesanyám, édesapám, testvérem és én voltunk tulajdonosok, és onnantól kezdve vezettük mi közösen a céget anyuval 4 évig.
Na hát az se volt egy könnyű időszak, gondolj bele, hogy 2 nő, anyja, lánya, mind a ketten erősek. Ami szerencse volt, hogy alapvetően a célt azt ugyanúgy láttuk, és ugyanazt gondoltuk a célról, viszont az oda vezető utat nagyon máshogy. És ez egy jó, több mint 2-3 éves időszak volt, amíg ez a tanulási folyamat volt köztünk, hogy hogyan legyen ez az átadás, amit édesanyám nem annyira szeretett volna még. Szerintem ő ezt egy kicsit gyorsnak érezte, én pedig annyira erejem teljében gondoltam magamat, hogy én ezt most tudom úgy igazán vinni. Viszont a kettős ügyvezetés azért nem tud úgy működni, hogy nincsenek teljes mértékben tisztázva a feladatok és a felelősségi körök, és mi ebbe azért belecsúsztunk, nem kicsit csúsztunk bele, ez azért tudott bizonytalanságot okozni cégen belül. És akkor jött segítségként 2 coach, illetve egy ügyvéd, aki segített nekünk ebben a generációváltásban. Ugye itt is anyu először nem szerette volna, hogy jöjjenek segíteni nekünk, mert hogyha mi ketten nem tudjuk megoldani, akkor ki? Hál' Istennek egyébként, hogy jött a segítség, mert szerintem nem tudtuk volna túl sok érzelem miatt ezt mi így ketten megoldani. Viszont nagyon, nagyon nem volt könnyű sok szempontból az időzítése ennek az átadás átvételnek, aminek a napjára nagyon emlékszem, mert 2020. február 17-én volt. Gyönyörű ív, hogy pontosan 20 évvel később, mint ahogy anyu elkezdte egy válságmenedzselési időszakkal. Én 20 év után egy nagyon komoly válságmenedzselésbe kerültem bele, hiszen februárban átvettem az ügyvezetést, akkor az édesanyám mind az operatív, mind a stratégiai vonalból kilépett, majd 1 hónap múlva jött a Covid. Bizony. Akkor mi 250-en voltunk, nekem el kellett küldenem 150 embert, akkor nem volt pénzügyi vezetőnk, illetve aki volt, ő úgy gondolta, hogy nem biztos, hogy neki kell dolgoznia, vagy segítenie így Covid alatt. Bankot kellett váltani, könyvelőt, könyvvizsgálót kellett váltani, közel 1 milliárd forint hitelt kellett fölvenni ahhoz, hogy a cég túléljen. És ugye mi családi vállalkozás vagyunk, mi az egész családunk ebből él, és hirtelen minden bevételi forrásunk megszűnt, és ugye itt a cashflow az nagy, mert nagyon sok pénz jön be, és nagyon-nagyon-nagyon sok pénz megy ki, és a végén jó esetben marad egy kicsi. De amikor nem jön be semmi, akkor ez az óriási nagy pénz ugyanúgy kimegy, és ugye ez olyan, mint a Titanic, hogy alapvetően van egy nagy ereje, és azért nagyon sok idő megállítani, és nagyon sok idő újraindítani, és ugye nekem ezen kellett ott sokat hezitálnom, hogy milyen szerződéseket mondjak le, mit állítsak le, mi az, amit hagyjak, hogy égesse a pénzt, mert holnap után lehet, hogy kinyithatunk. És ugye ebben a bizonytalanságban voltam, és jól jött, hogy pont ekkor volt a váltás, mert egyedül gyorsabban tudtam döntéseket hozni, nagyon mélyen bele tudtam akkor menni, nagyon hirtelen egyértelmű lett ez az egyedüli vezetőség, nagyon gyors elfogadást kaptam így a kollégáktól, de ugye tehát mi együtt nőttünk föl sokakkal, tehát hogy valahol egy biztonságérzetet is adott az, hogy van folytatás. Tehát, hogy alapvetően ez szerintem segített, hogy velem folyamatosan volt egy lelkiismeretfurdalás is, mert ahogy mondtam, inkább én szerettem volna azt, hogy én egyedül vigyem ezt a céget, mint hogy anyu mondta volna, hogy na jól van kislányom, akkor én most nyugdíjas leszek, és akkor vidd. Tehát egyel jobban meghaladtam ezt, és ugye akkor úgy volt, hogy édesanyám és édesapám körbeutazzák a világot nyugdíjasként, és ugye pár hónappal a Covid előtt halt meg édesapám, és ugye azért volt még nagyon nehéz időszak, mert ráadásul ugye az összes pénze is elment akkor a családnak, és akkor úgy ebben kellett ott 1,5-2 évig menni, hogy akkor most hogy éljünk túl, hogy éljen túl a családi kassa, az egyáltalán nem jutott eszembe, hogy akkor bedobjuk a kulcsot. Tehát nem volt B-terv. Nem volt B-terv. Én szerintem azért nem volt B-terv, mert én most már tudom, hogy az jó, hogy intuitíven gondolkodom. Ezt is megtanultam, és valaki rávezetett, mert régebben nagyon zavart, de most már kaptam egy bizonyosságot, hogy ez nem egy rossz dolog, hogyha az ember intuitíven is tud vezetni.
És engem ott tényleg csak a szenvedély és az intuícióim vittek, hogy ez az egyetlen megoldás. Tehát, hogy olyan nincs, hogy ez mindig így marad. És azok az üzletek, amiket mi viszünk, az működni fog, meg az emberek fognak járni étterembe, az emberek fognak süteményeket enni, be akarnak jönni a Zserbóba, úgyis beindul, és muszáj, hogy túléljünk. Lehet, hogy most nehéz lesz, de muszáj, és végül is meg is történt, mert 2023-ban a cégünk történetének legsikeresebb éve volt forgalom és eredményesség szempontjából, úgyhogy ott volt egy váltás, de hozzáteszem, hogy azokat a hiteleket, amit mi ott Covid alatt föl kellett, hogy vegyünk, azt azért még most is nyögjük, de nem panaszkodom, mert túléltünk, nagyon szépen éltünk túl, és egy gyönyörű Onyx váltással, és ráadásul az Emil is akkor találta meg a helyét, ha szabad átvezettem, vagy erről egy mondatot. Budai Zserbó, ugye? Igen, a kis ékszerdobozott Budán. És ugye ott is a házhoz szállítás volt, ami meghozta a sikert és az ismertséget az Emil körében, és kialakult egy csodálatos törzsvendéggárda, és a mai napig is alapvetően az alapozott meg minket, hogy most köszönjük, Emilke nagyon jól van, én csak Emilkének hívom, a gyönyörű kertjével, és a finom ex-benediktjével. Mi az, ami téged hajt előre, Anna, most 2026-ban? Érzek egy nagyon erős belső drive-ot, de mi ennek a forrása? Több éve hangoztatom a cégünkön belül is, hogy óriási nagy hatást tudunk mi gyakorolni a világunkra. És ez erős szó, illetve erős gondolat, de mi éves szinten közel 400 000 ember életére tudunk hatást gyakorolni, hiszen körülbelül annyi ember fordul meg nálunk vendégként a Zserbóban, az Onyxban, a webshopon, vagy éppen a reptéren, vagy ahol találkoznak az Emil, a catering, a rendezvényeinken keresztül. Ez egy nagyon nagy szám, és azzal, hogy mi erre a 400 000 ember életére valamilyen szinten úgy vagyunk hatással, hogy akkor mi boldogságot tudunk nekik adni, örömet adunk abban a pillanatban, amikor ő azt a konyakos meggyet megkóstolja, vagy amikor az Onyxból elmegy, vagy amikor reggelizett az Emilben, és ott akkor ő mosolyog. Ő akkor jól van, és ő úgy megy el tőlünk, hogy feltöltődött, boldogsághormonok vannak benne, és amikor elmegy utána a családjához, a barátaihoz, munkahelyére, akkor föl van töltődve. És ezt fogja utána továbbadni a másik embernek is, és az a furcsa világ, amiben most vagyunk, az egy picit így tud fordulni, hogy pozitívabb legyen, meg jobban szeressük egymást, jobban elfogadjuk egymást, és én annyira hiszem, hogy a mi szakmánkon keresztül tök nagy hatást tudunk arra gyakorolni, hogy úgy jól legyenek az emberek. És talán ez az, ami hajt, hogy boldogságot tudjunk adni, és nekem ez az egyik kedvenc szavam egyébként, az, hogy boldog, meg boldogság. Ez benne van egyébként az egyik céges értékünkben is, hogy derűs csapat, boldog vendég, mert talán ez az egyik küldetésünk, vagy az én küldetésem. Azt hiszem, ez hajt. És te boldog vagy? Igen. És azért hezitáltam egy pillanatra, mert hogy ilyenkor mindig a hiányok jönnek, teljesen egyértelmű, és egyértelműen van hiány még az életemben, de már van utam, hogy ezeket a hiányokat hogyan fogom pótolni, vagy elfogadni. És ezen dolgozom. Én jó ideje már segítem önmagamat, hogy nagyon sokat olvasok és tanulok önismerettel kapcsolatos könyveket, illetve járok egy olyan csoportba is, ahol segítenek, és szerintem ez elengedhetetlen, már csak azért is, mert baromi nagy felelősségem van azzal, hogy van 200-400 000 ember, akire hatok, úgyhogy tökre nem mindegy, hogy én hogy vagyok, és nem önzőségnek tartom azt, hogy figyelek arra, hogy boldog legyek. Gondolkodtál már azon, hogy vajon ki lennél te a Zserbó nélkül? Na, ezt már sokan feltették ezt a kérdést, és soha nem tudok értelmesen válaszolni. Ez nekem olyan, hogy mi a kedvenc színed? Mi? Tudom, mi a kedvenc zeneszámod? Nem tudom. Tehát, ugye ez, nekem nagyon fontos a sport az életemben, illetve nagyon szeretem a gyerekeket.
És valahogy talán ez a kettő, ami most nem azt mondom, hogy általános iskolai testnevelő tanár, de szerintem, ha nem lett volna a zserbó az én életemben, ami szerintem elkerülhetetlen. Tehát, hogy ez annyira ilyen destiny, tehát, hogy ez teljesen egyértelműen be kellett, hogy jöjjön az én életembe, akkor valahol így a sport és a gyereknevelés irányába mehettem volna el. A mai napig is egyébként a sport az egy elengedhetetlen része a mindennapjaimnak. Nekem egy gyönyörű, nagyon jól működő szelep. Ezzel a lendülettel, ezzel a drive-val, ezzel az energiával hova tervezed vinni ezt a gasztrobirodalmat mondjuk 2031-re? A mi cégünknek az életében jelen pillanatban 5 erősebb és 5 külön választható láb van, mondhatni 5 profit centrumunk van. Ugye a legerősebb teljesen egyértelmű, hogy a zserbó 168 éve létezik, ott van a Vörösmarty téren, az egyik legismertebb magyar gasztronómiai márka, országimázs építő ereje van, gyönyörűen édes teher, ami itt van a vállunkon. A zserbó végül is a mi core businessünk. Ott van mellette az Onyx étterem, hogyha most itt házon belül maradunk, ami a másik core businessünk. Hogyha még a Vörösmarty téren maradunk, akkor nekünk van egy catering üzletlábunk is, nagyon sok rendezvényt viszünk házon belül is, van egy gyönyörű rendezvénytermünk, illetve házon kívül is. Van egy, amiről ma nem is beszélgettünk, egy termelőüzemünk a 22. kerületben, ott készülnek a macskanyelv, a konyak megy, a tábláscsokik, az összes süteményünk, a péksütemények. Ugye ott ez egy félig manufakturális körülmények között készülő sütemények vannak ott, illetve termékek félig gépesített, és van az Emil, ugye Budán a 2. kerületben. És hogy itt hogyan tudunk növekedni, mert azért itt sok helyen a befogadó képesség miatt is vannak gátak. Az egyik növekedési potenciál, az teljesen egyértelműen a franchise. Nekünk egyébként volt Tokióban is és Szöulban is üzletünk. A Covid alatt 2021. szeptemberében kellett bezárnunk mind a kettőt, és ugye most én nem is fókuszáltam annyira erre, mert inkább itthon kellett rendbe tennünk magunkat, és megalapozni újra a cégünket, hiszen azért egy új cégkultúrát is kellett behozni, meg egyáltalán talpon kellett maradni. Viszont a franchise-ban nagyon nagy növekedési potenciált és lehetőséget látok. Nagyon erős ez a márkanév, nagyon szép a történet, és a sztori végül is, ami mögötte van, ez mind közel-keleten, mind távol-keleten szeretett dolog. A másik lábunk, amit pedig szeretnék erősíteni, és ez is elindult, és pont a termelőüzemmel, az pedig a retail, mert hogy nem könnyű egyébként, hiszen mi alapvetően a friss süteményekben vagyunk otthon, de hogyan lehet 50-60-70-80 napos szavatosságú termékekkel, vagy akár több hónapos szavatosságú termékekkel jó minőségben előállni. Erre az elmúlt években nagyon komoly fejlesztések voltak élelmiszermérnökökkel, gépészmérnökökkel, és ebben látok még komoly lehetőséget, illetve nem csak látok, mert hogy ugye az ez irányú fejlesztések elindultak, és azért most már egyre több helyen megtalálhatóak a polcukon a zserbó termékek. Ezzel tudunk egy kicsit függetlenedni a vendéglátástól, mert hogy ugye a Covid megmutatta, hogy mennyire a békeiparága a turizmus és a vendéglátás, és hogyha valami van, akkor mi bezárunk, és akkor megint vége a világnak. Viszont, hogyha több lábon tudunk állni, akkor jobbak a túlélési esélyeink. A 2 nagyobb mértékű kilövési lehetőségünk ebben van. Oké. El tudod azt képzelni, hogy valaha majd te is átadod a stafétát? Igen. Nagyon egyértelműen. És nagyon sokat tanultam abból, hogy hogyan igen, és hogyan nem. És szerintem még sokat fogok tudni ebben fejlődni. És hogyan igen, és hogyan nem? Nagyon fontos, hogy megtaláljuk az alanyt, egyrészt, tehát az 1.0. Igen. És az időzítés, hogy egyrészt én, mint átadó, tudjam, hogy mit fogok csinálni akkor, amikor átadom, utána, hogy kelek föl, mit csinálok a mindennapokban, amikor hozzá vagyok szokva, hogy 30-40 évig bementem, és mi történt. Tehát, hogy föl legyenek építve az új életemnek a tevékenységei.
Az, hogy meglegyenek azok a keretrendszerek, hogy én mit szeretnék tudni, mibe szeretnék belefolyni, mi az, amiben én akarom meghozni a döntést, és mi az, amihez abszolút semmi közöm nem kell, hogy legyen. Milyen mutatókat akarok, milyen számok mentén, tehát hogy ezek meglegyenek, mert hogy ez az, ami a nyugalmat tudja adni nekem is, meg az átvevőnek is. Az átvevőnek meg biztos, hogy kell, hogy legyen egy jövőképe, hogy ő hogyan szeretné formálni a céget, mert tudja, hogy nem olyanná akarja majd tenni, mint amilyenre én irányítottam, ami szerintem teljesen rendben van, mert mindenki azért így a saját képére tudja formálni, de ez nem holnap lesz. Tehát tudok erről én most beszélni, de én azt gondolom, hogy ez még 20 év. Tehát, hogy ez nem holnap lesz. Tehát, hogy még hagy élvezkedjek, hagy lubickoljak ebben, még annyira az elején vagyok. Az energia az abszolút átjön, úgyhogy mindjárt a villámkérdésekkel is még kicsit mélyebbre megyünk. Előtte viszont gyorsan elmondom a kedves nézőinknek és hallgatóinknak, hogy a Karizma Podcastnek van egy saját közössége a Facebookon. Ezt úgy találjátok meg, hogy Karizma Podcast közösség, rákerestek, csatlakozás, 2 egyszerű kérdés, és hamarosan be is tudtok kerülni. No, Anna, villámkérdések, villámválaszok. Ha újra kezdenéd a karriered, akkor mi az, amit másképp csinálnál? Elmennék máshova is dolgozni. Mert hogy jelen pillanatban, ugye, ahogy mondtam, én kizárólag a Zserbónál voltam, 21 évesen 3 hónapot voltam Franciaországban egy mexikói étteremben felszolgáló, vagy 20 évesen, illetve egyszer majdnem a KPMG-nél elkezdtem dolgozni, mert alapvetően az első tanulmányaim abba az irányba mutattak. Külföldre. Én nem dolgoztam sehol máshol, csak a Vörösmarty téren, illetve a Zserbóban. Alapvetően nem érzem a hiányát ma már azért, mert hogy az elmúlt időszakban én rengeteget utaztam, rengeteg vezetővel beszélgettem, és a mai napig is ezt teszem, mert én onnan úgy szeretek tanulni, hogy beszélgetek másokkal. Tanulni tanultam külföldön, ugye Franciaországban is, és New Yorkban is, de effektív dolgozni a mexikói éttermet kivéve, ami csak pár hónap volt, nem volt ilyen tapasztalatom. Mi volt a legjobb tanács, amit valaha kaptál? Higgy a megérzéseidben, és én ezt adom tovább. Amikor megerősítettek ebben, hogy ez nem rossz, mert erről ma már beszélgettünk egy kicsit, a megérzésekről és az intuícióról. Engem nagyon sokszor zavart ez a fajta viselkedésem és ez a fajta működésem, hogy nincsen egy objektív bizonyíték vagy mérőszám bizonyos döntésem mögött, ezért is hajtom folyamatosan a gazdasági vezetőnket is, hogy mutasd ki, mert oké, hogy én azt gondolom, de ezt mutassuk meg mindenkinek. Viszont amikor, ez nem olyan rég volt, ez egy kb. 2-3 éve volt, amikor kaptam ebben egy megerősítést, hogy ez így oké. És az tényleg így átlendített. Tehát, hogy az adott egy olyan fajta magabiztosságot, hogy ez most nekem ad egy nyugalmat. Ki volt a legnagyobb hatással az életedre? Az édesapám. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy az őrültség? Az Onyx. Az Onyxban az Onyx csapat, illetve azért egyre több vendégünk nagyon hisz, az Onyx alkotói közösség. Külföldi vendégeinknek a 60%-a dán, és ugye a dánok nagyon, nagyon progresszívek, és nagyon értik ezt a fajta gasztronómiát, ezt a fajta éttermet, vagy ezt a világot. Viszont itthon még azért sokan így felhúzzák a szemüket, hogy ez mi, meg tényleg érthetetlenek vagyunk bizonyos szinten, és sokan azt gondolják, hogy ez valami furcsaság. Egy étteremben azért megyünk, hogy jól lakjunk, meg egyáltalán most miért kell itt történetmesélés, meg ez mi, viszont szerintem ez a jövő. Én ebben nagyon hiszek. Szerinted mi a te szuper képességed? A szenvedélyem. És én azt hiszem, hogy nagyon jól tudok most már kiválasztani embereket, és felhatalmazást adni, és én tök komfortos vagyok azzal, hogy
ő a maga területén 1300-szor jobb, mint én, és csinálja, és vigye, és az nekem jó. És igazából ez nem is csak, hogy szuper képesség, hanem ez a feladatom. És azt hiszem, hogy ebben már jó vagyok. Mikor sírtál utoljára, és miért? Most majdnem. Amikor ugye édesapám eszembe jut, akkor általában azért azt megkönnyezem. Én nekem jól esik sírni, nem sírok olyan gyakran, de megkönnyezni szoktam dolgokat. Most utoljára az Australian Open döntőnél a díjátadót könnyeztem meg, nagyon vicces volt. Elérzékenyülni tudok. Olyan igazán nagy sírásra nem emlékszem, hogy olyan bömbölős sírás mikor volt utoljára. Mi az, amit még senkinek nem meséltél el magadról? Én nem vagyok benne biztos, hogy nekem van olyan, amit senkinek. Szerencsére vannak olyan emberek körülöttem, lehet, hogy nem mindenkinek ugyanazt. Anna, nagyon köszönöm, hogy itt voltál, ennyi mindenről tudtunk beszélni, ilyen őszintén és mélyen, és sok sikert kívánok nektek és az egész csapatnak. Nagyon szépen köszönöm, hogy nagyon élveztem. Ez egy nagyon tanulságos beszélgetés volt. Bízom benne, hogy neked is tetszett, és ha igen, akkor feliratkoztál már a YouTube csatornára. És van egy jó hírem, hoztam egy másik Karizma Podcast epizódot, ami szintén fog téged inspirálni. Mindössze annyi dolgod van, hogy kattints ide, a képernyő jobb felső sarkába. Ez az, és már indul is.